To hú, luom. Aznap, hogy huevére hult, a Hanoiból jött a bácsikád, s véletlen együtt mentetek, öcsi, a tutaj úton át. Gyerek voltál, egész gyerek, táskád leért derekadig, lábad gyors volt, lépted madár, s az orrod hegyke egy kicsit, sapkád fél oldal csapva, szád fütyörészett, álmatagon, mint egy ökörszem, oly végan ugráltál az aranyúton. Postás vagyok, összekötő, mondtad, és hogy Mangcában a tábor sokkal érdekesebb, mint a házunk odahaza. Ránc hunyolgott szemed körül, rőt pir futott arcodon át. Üdvözlöm a bajtársakat, szóltál, és indultál tovább. Az öcs tovább ment, bácsikád vissza, északra távozott, s már újra június van, és én újra híreket kapok. Bizony, így van ez, ó luom. A minap, mint már annyiszor, megint jól belerakta a tarsójába leveleit, a jókedvű kis cimbora. Még áthaladt a harcmezőn, golyó sziszent hol itt, hol ott. De sürgőst jelzett az irat, nem riadozhatott a szív. Ringott a rizsbuga az út mentén, s tengerként szétterült. Benne a gyerek sapka, hol eltűnt, hol újra fölmerült. Rőt villám villant hirtelen, s oda vagy, kis bajtársam, luom. Szökkenő vér mutatta, hogy merre zuhantál az úton. Arany vetés borult köréd, kezedben kaláz zizegett. Édes tejszagú volt a rizs, ott röppent el az életed. Luom, te élsz. Gyerek voltál, egész gyerek. Táskád leírt derekadig. Lábad gyors volt, lépted madár, s az orrod hegyke egy kicsit. Sapkád fél oldalt csapva, szád fütyörészett álmatagon. Mint egy ökörszem, oly vígan ugráltál az aranyúton.